Tisztelettel és szeretettel köszöntöm kedves nézőinket, ahogy látják egyelőre rendhagyó formában, de természetesen már a megszokott menetrendre készülve találkozunk most önökkel. Rendhagyó formában, hiszen rendhagyó volt az elmúlt időszak is, azt hiszem valamennyiünk életében, de talán már látszik némi fény az alagút végén. Egy dolog egészen biztos, semmi nem lesz már olyan, mint eddig volt. Ebben a pillanatban még nehéz megjósolni, hogy a koronavírus járvány az egészségre vagy a gazdaságra gyakorolt hatásai lesznek-e majd súlyosabbak. Ma egy sorozat indul útjára itt a Civil Összefogás Fórum internetes oldalán, a CÖF televízióban, a C12 csoport tagjaival láthatnak majd rövid interjúkat velük, illetve önökkel, így készül a Civil Akadémia a szeptemberi visszatérésre a már megszokott helyszíneinken. Úgyhogy kezdünk, tartsanak velünk! Bence Izabella jogásznő vendégem, szeretettel köszöntöm. Jó napot kívánok! Trianonban 100 évvel ezelőtt árvaházzá vált a Szent Korona országa. Vajon akkor hányan gondolhattak arra, hogy 100 évvel később, ezen a mai napon élni fog még a magyar Szolkárpát-medencében? Hát, hogy akkor mire gondoltak, azt csak abból tudjuk a régi újságfeljegyzésekből és egyedekből, hogy akkor sírhatták, abszolút sírhatták a nemzetet, és hát sírhatták az országot. Legyünk őszinték, egy országot végül is egy nemzet hoz össze. Nemzetből jön létre egy ország, és annak idején nem csak az országot csonkolták meg rettenetesen, hanem a nemzetet is szétszették. És tulajdonképpen ez a kettősség az, ami meghatározza az elmúlt 100 évet is, hogy lehet-e újraépíteni egy országot csökkentett lakossággal, csökkent lakószámmal, illetőleg, hogy fel lehet tartani egy nemzetet, amelyik szétszorulik a világba, illetőleg határon kívül kerül. Én úgy gondolom, hogy az akkori hangulat az borzasztó pesszimista volt, és ez nagyon-nagyon sok tényszerű dologgal is lehet igazolni, ha mással nem, csak gondoljunk a nemzeti himnuszunknak az elgyászosodására, hiszen az is akkor kezdődött, mert az Erkel által megkomponált himnusz az egy felemelő, gyakorlatilag győzelmi himnusz harangszóval, és Trianon után kezdett elgyászosodni. Tehát ha a kérdésre akarok válaszolni, akkor szerintem nagyon kevesen hitték azt, hogy a nemzet még élni fog, de nyilvánvaló akkor is megvolt azért az a rendkívüli nagy nemzeti tudattal és nemzet szeretettel rendelkező réteg, aki radikális gondolkodó volt és mindent elkövetett, nyilvánvalóan a trianoni béke diktátum után a revíziónak a helyreállítására. És hát itt aztán meg is akad a történet, mert végül is most már azért lassan kezdjük látni Trianon történetének a valódiságát. És be kell ismernünk, hogy a trianoni döntés volt az, ami aztán Hitler karjaiba terelte az országot, hiszen ott volt az egyetlen egy olyan kapaszkodós lehetőség, ami valamifajta revíziót vetített előre, mint ahogy meg is történt bizonyos részeknek a visszacsatolása. Hogyha már itt a harangszó is szóba került, ön szerint a harangszó ma gyászra vagy ünnepre hív? Ez azért kérdezem, mert azon túl, vagy inkább úgy mondom, hogy azzal együtt, hogy ma a trianoni békediktátum aláírásának 100. évfordulójára emlékezünk, 10 éve ünnep is ez a nap, hiszen 2010-ben az országgyűlés döntése értelmében június 4-e a Nemzeti Összetartozás napja is. Ha röviden szeretnék válaszolni a kérdésre, akkor én azt mondom, hogy az emlékezés ennek a szava, a harangszó. Ugyanakkor, ha egy picit mélyebben elemezzük, akkor gondoljunk abba bele, hogy 100 éve történt az országnak az amputálása. Ebből a 100 évből gyakorlatilag 90 év, picike kis megszakításokkal, amelyek gondolatban azért Trianonhoz közelebb álltak, itt a két polgári kormányra gondolok a rendszerváltozás után, de 90 évig gyakorlatilag csak Trianon eltitkolásáról, eltusolásáról, az igazságnak az eltakarásáról volt szó, és az addigi rendszerek
azok mindenképpen azt próbálták elérni, és itt a Horthy rendszert azért nem értem természetesen az alá, hogy erről soha többet ne beszéljünk, hogy vegyük tudomásul, hogy ez egy soha vissza nem megszható dolog, és emlékezni sem szabad rá, mert aki emlékezett rá, vagy akár Erdélyre emlékezett, és csak az erdélyi íróknak a könyveit olvasta, hogy ők egy bizonyos időben még börtönben is kerülhettek emiatt. Tehát gyakorlatilag 10 éve kezdődött el az a folyamat, amikor elkezdhettük kibeszélni a problémáinkat, elkezdhettük Trianonra úgy emlékezni, ahogy az megtörtént, sőt, elkezdhettük talán megtanulni a történelmet, vagy megtanítani a mai fiataloknak, akiknek szinte semmi fogalmuk nincs Trianonról. És ezért, hogy pont most a 100 éves centenáriumon a harangszó az emlékezés mellett még miről szól, az most már egyénenként azt hiszem változó. Hogyha megengedi, folytatnám ezt a gondolatot, hogyha egy picit beszélünk arról is, hogy a határon túli magyarság helyzetét tekintve, melyek az elmúlt 100 év legnagyobb adósságai feléjük, talán az egyik ez, amire most Izabella fel is hívta a figyelmet, hogy a fiatalok tudatában nem kellőképpen és nem tisztán épült be, hogy tulajdonképpen mi is történt, és ezen túl. Igen, hát ezt mondhatnám akár politikai gyalázatnak is az összes környező ország viszonylatában, de nálunk is óriási, nagy még a hiátus ebből a szempontból. A másik pedig talán az, hogy végül is Trianonnak a bekövetkezte, illetőleg annak az egyik legjelentősebb oka az, hogy annak idején nem volt nemzetvédő kormányunk. Azóta sem. Most van 10 éve egy kifejezetten nemzetvédő kormány, amelyik meri felvállalni azt a Tőkés László által kimondott és rettenetesen támadott mondatot, hogy védhatalmat kell gyakorolnia a magyar kormánynak, meg elszakított. Csak hogy itt van azonnal a párhuzam, hogy gyakorlatilag ugyanaz nem valósult meg 100 évvel ezelőtt, ami most nem valósul meg Brüsszelben. Igen. Tehát a védhatalom nem mindig kap lehetőséget. Tehát ahogy Apolyi Gróf nem hallgattatott meg, most 100 évvel később mi nem hallgattatott. Ezért is beszéltem már én is korábban meg többen arról, hogy most Európa Trianonja következik, valamilyen módon mindenképpen párhuzam húzható. Tehát ez a kormány az, amelyik az úgynevezett védhatalmat végre elkezdte gyakorolni, és hát ez nagyon-nagyon sok mindenben ugye megvalósul, ami eddig hiányzott, és ez a válasz a kérdésre. Nem csak a gazdasági támogatásról beszélek, ami azt hiszem, hogy önmagáért beszél, amit a magyar kormány a határon túli magyarok támogatására pénzben is fordít, és hát ennek nagyon-nagyon sok kis a részlete és spektruma van, hanem például az, hogy az utolsó 10 évben lett újból több állampolgárunk, hiszen 1 millió magyar állampolgár az, aki felvette ismét az állampolgárságot, és nyilván sokkal többen lennének abban az esetben, hogyha a határon túli területeken, például Szlovákiában nem lenne olyan rettenetesen elítélendő szabály, amely miatt elveszítik a szlovák állampolgárságukat azok, akik megszerzik a magyar állampolgárságot. Tehát a diplomáciának még nagyon-nagyon sok teendője van, és ez nem csak a magyar diplomácián múlik, hanem múlna az Európai Unión is, amelyik az őshonos kisebbségeknek a sorsával is foglalkozna, de hát ez egyelőre még nagyon-nagyon messzi távoli célnak tűnik. És hát ami számomra rendkívül mérvadó, és azt hiszem, hogy a jövőkép szempontjából rendkívül fontos, az a spirituális összeérés, a spirituális gondolkodásnak az a megteremtése, amit például a Rákóczi Szövetség folytat, az egy rendkívül fontos tevékenység, hogy úgy kezdjünk el végül mindnyájan gondolkodni ebben az országban, mert nagyon sokan vagyunk, és nagyon sokunknak fáj Trianon, de nagyon sokan vannak, akiket Trianon már egyáltalán nem érdekel, vagy túl is lépnek rajta, hogy úgy gondolkodjunk végre, hogy összetartozik az a nemzet, és a nemzeti összetartozásnak ne csak egy törvényi meghatározása legyen, hanem az a lelkekre is beépüljön. Gondolkodjunk úgy, vagy gondolkodjunk így, de tenni is kéne. Tehát az, hogy beszélünk róla, hogy emlékezünk, ez az alap, de tenni is kéne.
És azért még egy aspektust, hogyha megengedi, nagyon röviden ott hozzak ide. Ugye nem mi léptük át a határt, hanem a határ lépett át bennünket. És azon túl, hogy az elszakított magyarság máig hatoló traumájával foglalkozunk, nagyon keveset beszélünk a románok, a szlovákok, az ukránok, a szerbek traumájáról. Tehát számtalan konfliktushoz vezetett, és vezet a mai napig, hogy ők maguk sem tudják ezt kezelni, és nem tudják az ebből fakadó bűntudatot sem kezelni. Tehát mi az, ami nyugvó pontot hozhat el? Azt hiszem, ez a legnehezebb kérdés, hogyha egyáltalán valaha felhozhatja bármit. Nagyon nehéz kérdést tett fel. Tudnék, ha kimondok egy mondatot, akkor abban rögtön máshova is el lehet jutni, vagy másmire is lehet következtetni, mint amire én gondolok. A nemzeti érzés, vagy a nacionalizmus, és én ezt most abszolút jó és pozitív értelemben mondom, mert nem sovinizmusról beszélek, hanem nacionalizmusról, és az egy teljesen más töltetű dolog. Az minden népnek az életében létező fogalom, és nagyon-nagyon erős fogalom a szlávokéban, a románokéban, természetesen a magyarokéban, de bármelyik nációt veszem a világon. Tehát nemzeti érzés nélkül, nacionalizmus érzése nélkül nem lehet létezni. És ugye a globalista törekvések, ezek a páneurópai törekvések, amik annak idején végül is létrehozták az Európai Uniót, azoknak pont ez volt a célja, és ezt hozték az asztalunkra, hogy ezt a nacionalista érzést kell kitörölni, és azért kell egységesíteni az embereket, mert akkor megszűnik az ellenségeskedés. Álláspontom szerint szó nem lehet erről. A nemzeti érzületnek meg kell maradni a románoknak, meg kell maradni a szerbeknél, a horvátoknál, cseheknél, szlovákiánál, zárójelbe jegyzem meg, azért ezek az országok, akik Trianonkor nagyot haragtak belőlünk, már szétestek, mi még mindig egyben vagyunk, de ennek ellenére a tudati fejlődést kellene eljutatni, és hát ez bizony nem 10 év, nem 20 év, nem 50, nem 100 év, eljutatni odáig, hogy az emberek, mint annak idején, Trianon előtt a Magyar Királyságban képesek voltak nációk együtt élni nagyobb surlódások nélkül, mert van rá lehetőség, hogyha azonos gyökerekből táplálkozunk. De ezek a háborúk, amelyeken túl vagyunk, azok a politikai konfliktus gerjesztések, azok az egyéni törekvések, amelyek lehetetlenné teszik azt, hogy egy 450 ezer fős magyar többség képes legyen egyetlen egy pártra szavazni és úgy képviselni a saját érdekeit. Az Európai Uniónak a nem törődömsége ezzel a kérdéssel. Ezek mind csak erősítik és fokozzák ezeket az ellentéteket, és nem vezetnek el odáig, hogy béke legyen a lelkedben, és emberként tekintsünk a másikra, attól függetlenül, hogy melyik nációhoz tartozik. Idő, méltóság és türelem. És erre emlékeztessen és figyelmeztessen minket ma a harang. Bence Izabel, köszönöm szépen, hogy együtt gondolkodtunk. Köszönöm szépen. Kedves nézőink, kísérjék tehát továbbra is figyelemmel a Civil Összefogás Fórum internetes oldalát, hiszen innen, illetve a hírlevélből értesülhetnek majd a CÖV televízió soron következő interjúiról, és bízunk benne, hogy ősszel már a szokott helyszíneinken, Budán, Pesten, Vidéken és természetesen határon túli helyszíneinken is már élőben találkozhatunk önökkel a megszokott formában. Addig is várjuk az újabb szellemi honvédők csatlakozását, a CÖV internetes oldalán a regisztrációs űrlapot megtalálják a csatlakozás menüpont alatt. Csatlakozzanak hozzánk minél többen, legyenek egyre többen a civil honvédők. Várjuk önöket tehát szeretettel ősztől, addig pedig itt a Civil Összefogás Fórum CÖV televíziójában. Viszontlátásra!